Ahhoz, hogy az ember szeretni tudjon, előbb fontos meglátnia, hogy mit tett mostanig. Hogy az, amit ő úgy hívott, hogy szeretett, mi volt valójában. Mert aki ezt nem látja meg, nincs ahogy szeressen. Próbálhatja tanulni a szeretetet a YouTube-ról, az internetről, a Google-ből, az életmód tanácsadóktól, de nem fog tudni szeretni. Mert az nem szeretet lesz, hanem egyfajta, hát ahogy szoktuk mondani, majom szeretet. A majom szeretet az, amikor megtanulunk szeretni emberektől. Egy bizonyos sémát, egy technikát lemásolunk, és azt próbáljuk gyakorolni a mi embertársainkon. És ahhoz, hogy meglássa az ember, hogy mit tett mostanig, mit nevezett úgy, hogy szeretet, ahhoz szükséges az a vágy az ő szívében valamiképp, hogy megszülessen, hogy ő kíván szembesülni azzal, amit ő emberi módon cselekedett mostanig, amit ő rosszul cselekedett mostanig. Meggyőződésem egyik legnehezebb dolog ezen a világon, a szembesülés, nekem is, neked is, mindannyiunknak. Az ember kívánná azt gondolni magáról, hogy jól cselekedte, jól tette, amit tett, és ezért is mondja mindenható Isten a próféta által, hogy minden ember jó a maga szemeiben, viszont a szívek vizsgálója mindenható Isten, csak ő tudja, hogy amit mi cselekedtünk, az valóban jó volt, vagy pedig rossz volt. Mert sokszor cselekedtünk olyant, amiről azt gondoltuk, hogy jó, és közben kiderült, hogy ártottunk azzal a cselekedettel. Ahogy mondja a szólás mondás, a pokol felé vezető út is jó szándékkal van kikövezve, emberi szeretettel. És jött egy néhány gondolat, amit leírtam, és azt felolvasnám arról, hogy hogyan szeret az ember, hogyan tud az ember szeretni. És aztán pedig elmondom, hogy hogyan tanul meg az ember szeretni. Szóval, hogy szeret az ember, mai ember? Úgy szeretlek, mint a csokoládét. A csokoládét pedig megeszem. A két ember azt mondja, szeretik egymást, de gyűlölik Istent, aki maga a szeretet. Hogyan szeretik ők egymást valójában? A két ember azt mondja, hogy szeretik egymást, de gyűlölik Istent, aki maga a szeretet. Hogyan szeretik ők egymást valójában? Úgy, hogy megeszik egymást. Vajon nem épp erre az egymást elfogyasztó szeretetre utalnak-e a testi közösülés képei, amit úgy hívunk, hogy szeretkezés? Na de miért mondom, hogy gyűlölik Istent? Hisz egy szóval sem mondta senki, hogy gyűlöli Istent. Tudd meg, hogy Júdás sem mondta, egyetlen szóval sem, hogy gyűlöli az ő mesterét. Mégis halálra adta őt. Ugyanúgy, mint Júdás, a legtöbben úgy gyűlölik Istent, hogy azt hiszik, szeretik őt. Hogyan is történik ez a gyakorlatban? Úgyhogy az ember önmagát, a testet szereti, saját magát, az ő testi létét szereti, és az ő testének engedelmeskedik, nem pedig Istennek, aki lélek. Isten lélek, ezt mondja Jézus. Ezért, aki szereti Istent, és engedelmes neki, lélek által hallja őt, és úgy enged Istennek. Isten mindenkit próbál megóvni a fájdalomtól és a szenvedéstől. Ezért mindenkihez szól. Az az egyszerű tény, hogy Isten szól az ő gyermekei által, az írás által, Jézus szavai által, álmok által, figyelmeztető jelek által, és mi figyelmen kívül hagyjuk az ő szavát, nem az bizonyítja-e, hogy gyűlöljük őt. Ha szeretnénk őt, örömmel fogadnánk, fognánk, adnánk, cselekednénk az ő szavát. De mivel, hogy gyűlöljük őt, figyelmen kívül hagyjuk minden szavát, jelzését és figyelmeztetését, azáltal elszakítva magunkat tőle, az ő szeretetétől, etető szerétől. Azután pedig azt mondjuk embertársainknak, hogy szeretjük őket. Viszont ha Isten maga a szeretet, és mi figyelmen kívül hagyjuk az ő szavát, az ő figyelmeztetését, mégis miből szerethetnénk a szeretteinket, és hogyan? Vajon valóban szeretjük-e őket, vagy inkább megesszük őket a szeretet nevében, mint a csokoládét? Hogyha elszakítjuk magunkat a szeretet forrásától, Isten maga a szeretet, és a bizonyíték, hogy elszakítjuk magunkat tőle az, hogy amikor szól hozzánk, figyelmen kívül hagyjuk, nem figyelünk rá, hát akkor hogyan szerethetnénk Isten? Hogyan hihetnénk benne? Hogyan fogadhatnánk az ő szeretetét? És amennyiben nem fogadjuk az ő szeretetét, hogyan adhatnánk azt tovább embertársainknak? Bizony erősnek tűnik az a kijelentés, hogy gyűlöljük Istent. Épp ezért fontos emlékeznünk Jézus szavaira,
miszerint csak két út van, középút nincs, a halál széles útja, és az élet keskeny útja. És azt mondja Jézus, aki nem velem gyűjt, tékozol. Aki nincs velem, az ellenem van, és az ellen van, aki engem küldött. Ő pedig azt mondja, én vagyok az út, az igazság és az élet. Ezért helyettesítsük be az őt, az ő nevét, az élettel. Aki nincs az élettel, értelemszerűen az élet ellen van, a halál útján van, mert az élet útján kívül csak a halál útja létezik. Érthető, amit mondok? Hogyha azt mondja Jézus, hogy aki nincsen velem, az ellenem van. Ki Jézus? Hát ő az Isten szava. Ha rá nem figyelünk, aki megnyilvánult itt a földön, és ma is megnyilvánul az ő gyermekeiben, akiket láthatunk, Isten gyermekeit láthatjuk. Hogyha rájuk nem figyelünk, akik láthatók és hallható módon megnyilvánulnak, hogyan figyelnénk a mindenható Istenre, aki láthatatlan? Teljesen egyértelmű, hogy nincs ahogy. Hogyha én nem hallom meg, nem veszem észre Istennek a gyermekében Isten szavát, akkor hogyan hallhatnám meg Istent, aki lélek a lelkiismeretemben? Tehát fontos megértenünk, hogyha nem szeretjük Istent azokban az emberekben, aki ő megnyilvánul, ha nem szeretjük Istent akár a Biblia soraiban, Jézus szavaiban, ami látható és kézzel fogható és hallható, hogyan szerethetnénk Istent, akit nem látunk? Sehogy. Csak két út van, középút nincsen. Van az igazság útja, az élet útja, a keskeny út, és a tágas út, a széles út, a halál útja. Nincs olyan út, hogy az életre is visz, és a halálba is. Ha olyan vonatra ülök fel, amely Bukarestbe megy, nincs ahogy Budapesten szálljak le arról. A kérdés az, hogy melyik vonatra ültem fel? Abból tudom, hogy hova fogok érkezni. A kérdés az, hogy melyik úton járok? A keskeny úton, az élet útján, vagy pedig a széles úton, a halál útján. Azt mondja Jézus, hogy nem szolgálhatunk két urat egyszerre, a halált és az életet, a testet és a lelket, mert a test halál, emberek. A test a bizonyítéka annak, hogy ő maga halál, mert minden test a temető felé tart. Ezért, aki a testre figyel, a testi emberekre figyel, a test szavára figyel, a temető felé tart, a halál felé tart, a széles úton van, az ilyen ember hogyan szerethetne más embereket? Úgy, mint a csokoládét. Megeszi őket. Azt mondja, hogy drágám, szeretlek, de közben megeszi őket. Mert a test nem tud szeretni. Ha tudna a test szeretni, akkor nem halna meg. Nem tudjátok-e, hogy a világ barátsága ellenségeskedés az Istennel? Nem tudjátok-e, hogy ha valaki szereti a világot, a test dolgait, a test kívánságait, azt hajtja végre, az ellenségeskedés Istennel? És aki Istennel ellenségeskedik, az nem kapja az ő szerét. Ellenségeskedés a szeretettel. Helyettesítsük be a szavakat. Nem tudjátok-e, hogy a világ barátsága ellenségeskedés az Istennel, a szeretettel? Aki a szeretet ellensége, hogyan tud szeretni? Aki azért e világ barátja akar lenni, az Isten ellenségévé lesz? Aki barátkozni akar ezzel a világgal, akinek tetszik ez a világ, a test kívánsága azt akarja folyton kielégíteni, az Isten ellensége, de Isten maga a szeretet, tehát a szeretet ellensége, az ilyen ember hogy szeressen? Hogy szeresse embertársait? A Bibliában egyetlen bekezdés Jakab apostol levelének a 4. részében, a 4. bekezdés leleplezi azt, hogy aki a világ barátja, a földi, testi világ barátja, az ellensége Istennek, a szeretetnek, az nem tud szeretni. Ezért kell azt mondani, hogy a Biblia át van írva 400-szor. Ezért kell hazudozni. Ezért kell magunkat ámítani, becsapni azzal, hogy a Biblia hazugság, hogy meg tudjunk maradni az önimádatba, e világ imádatába. Azért büdös a Biblia, azért utálják Jézust, mert az ő szavai bizonságot tesznek arról, hogy a cselekedeteink gonoszak, hogy mi nem egymást szeretjük, nem saját magunkat. Másokat pedig úgy szeretünk, mint a csokoládét. Megesszük őket. A férfi a nőt, a nő a férfit. A testnek gondolata halál, a lélek gondolata pedig élet. A test kívánsága halál, a lélek kívánsága pedig élet és békesség. Mert a test gondolata ellenségeskedés Isten ellen. A test gondolata, a test ötlete
ellenségeskedés a szeretet ellen, minthogy az Isten törvényének, a szeretet törvényének nem engedelmeskedik, mert nem is teheti. Miért? Azért, mert a test magát szereti, emberek. A test attól test, mert magát szereti. Érthető? Egyszerű logika. Testépítés történik a világban. Ego építés a színpadon és mindenhol. És aki önmagát szereti, a testet szereti, az nincs ahogy engedelmeskedjen Isten törvényének, ami a szeretet. A test gondolata, a karnális gondolat ellenségeskedés a szeretet törvényével. Nem tud a test engedelmeskedni a szeretet törvényének. A test nem tud szeretni, emberek. Érthető? Figyelj meg, hogy hogy élnek a rokonait, a szeretteit, az ismerőseit, a szomszédait. Mindenki a saját magát, saját maga otthonát építi. Mindenki saját magát építi. Mindenki az ő földi megélhetése felől gondolkodik és aggódik. Hiába mondta Jézus, hogy ne aggódjunk a földiek felől, mert Isten megadja, mire szükségünk van. Nézzük meg az ég madarait, a mező liliomait. Nem vetnek és nem aratnak, és megvan mindenük bőségesen. És azt mondja Isten Jézus által, a kereszténységünk alapja, Jézus szavai, hogy keressük a mennyek országát, annak igazságát, és minden más megadatik nekünk. Ezt mondja ő nekünk, és mégis figyelmen kívül adjuk az ő szavát. És azt mondjuk az embertársnak, hogy szeretjük őt. Hogyan szerethetnénk? Emberek, mindenki magát szereti. Mindenki saját magát szereti. Nem az embertársait. Mert a test nem tud szeretni embereket. Ezért mondtam az előbb azt, hogy a testi szerelem, a testi szeretkezés, közösülés megmutatja képekben, hogy hogyan szereti egyik ember másikat, nyalja, falja, megenni, és a valóságban meg is eszi, megeszi az ő lelkét, és amikor eltorzul az ő feleségének a lelke, az ő férjének a lelke, akkor meghal, és azt mondja a koporsó mellett, hogy nagyon szerettem őt. Persze, mint a csokoládét, megettet, felfaltat. Aki ezzel nem szembesül, emberek, aki ilyen elemi dolgokkal nem akar szembesülni, ami persze le van írva a Bibliában, és Isten segít megérteni. Nincs ahogy szeressen. Lehetetlen. Mindenki a saját testét szereti, a saját egóját, a saját földi egzisztenciáját félti. És aki a testét félti, nincs ahogy szeresse az embertársait. Covid időszak alatt Magyarország, a magyarok bebizonyították azt, hogy nem ismerik Isten, nem is érdekli Istennek a szava. Mert ő azt mondja Jézus által, hogy aki meg akarja tartani az életét, aki a teste miatt aggódik, elveszíti azt. És mindenki a saját élete miatt aggódott, a saját teste miatt aggódott. Aki a saját teste miatt aggódik, az Isten ellensége, a szeretet ellensége, az nincs ahogy szeresse az ő embertársát, sem a feleségét, sem a férjét, sem a gyermekét, csak úgy, mint a csokoládét, vagy mint a flekkent. Ha valaki a világot szereti, ezt a világot, ezt a testi karnális világot, abban nincsen meg az Atya szeretete. Aki szereti ezt a világot, abban nincsen benne az Isten szeretete. Az hogyan tudná szeretni az embertársát, a feleségét, anyját, apját, testvéreit, gyermekét? Sehogy, emberek, sehogy. Aki szereti ezt a karnális világot, ezt a mulandó, rotadó világot szereti, abban nincsen meg az Isten szeretete. Mert mindaz, ami a világban van, a test kívánsága, és a szemek kívánsága, és az élet kérkedése nem Istentől van, hanem a mulandó világból, a halálból, a mulandóságból. És a világ elmúlik, és annak kívánsága is. De aki az Isten akaratát cselekszi, megmarad örökké. Ne tévejegyetek! Isten nem csúfoltatik meg, mert amit vet az ember, azt aratja is. Mert aki vet az ő testének, a testből arat veszedelmet, aki pedig vet a léleknek, a lélekből arat örök életet. Aki a testet táplálja folyton, a testéért él, az ő egójáért él, az ő földi identitásáért él, és nem önzetlenül az embertársaiért. Az a testből arat veszedelmet, az maga a pokol, emberek. A test meg fog halni, és a lelked el van torzulva, egyenesen a pokol felé tartasz. A sok szépítkezés, a sok tanulás, a sok okosság, a sok önépítés, önszeretet, az mind a pokol felé viszi az embereket, a lelkeket. Féltőn mondom, amit mondok. Hát, ha valaki meghallja, valaki mer szembesülni a nyilvánvalóval, aki vet az ő testének, aki a testét élteti,
a földi identitását, a mulandó ábrázatát élteti, azt táplálja, azt építi. A testből arat veszelmet, mert a test el fog rothadni, a lelked is együtt fog rothadni a testeddel, tudjál róla. Vigyázz, ne mondd azt, hogy téged senki nem figyelmeztetett. Aki pedig vet a léleknek, a lelket élteti, a lélek örömét keresi, Istentől, a lélekből arat, örök életet, ezt hogyan lehet keresni, hogyan lehet megkapni? Úgy, ahogy Jézus megmutatta, ő nem önmagának élt, ő nem önmagáért élt, nem az emberekért, érte, mindannyiunkért. Odaadta magát az emberekért, hogy ők éljenek, és legyőzte a halált. Akinek füle van, hallja. Bizony-bizony mondom néked, ha valaki újonnan nem születik, nem láthatja az Isten országát. Megmagyarázva, aki nem születik újjá, nem változik el Jézus szava által, Isten ereje által, nem cselekedheti Isten akaratát. Lehetetlen. Mert a test, amíg testi vagy, nem tud szeretni. Amíg karnális vagy, nem tud szeretni, csak gyilkolni a szeretet nevében. Aki nem születik újjá, aki nem válik Isten gyermekévé, nem cselekedheti Isten akaratát. Isten akarata pedig a szeretet. Újjászületés nélkül pontosan úgy szeretjük egymást, ahogy a csokoládét, vagy ahogy a flekkent. Megesszük egymást, felfaljuk egymást. A szeretet nevében elfogyasztjuk egymást. Majd sírunk. Síratjuk magunkat, hogy elfogyott az eledelünk. A legtöbben még ezen a ponton sem Istenhez fordulnak szeretetért, etetőszerért, éltetőszerért, hanem keresnek egy másik embert, akit még haláluk előtt élve elfogyaszthatnak. A legtöbb ember ezt teszi, amikor meghal az ő társa, felesége, vagy férje, fájdalmában nem Istenhez fordul, hogy szembesüljön azzal, hogy ő hogy élt mostanig, miért élt mostanig, a matériáért élt mostanig, saját magáért élt mostanig, és Isten neki megbocsásson, gyermekét tegye, hanem elmegy, és keres magának egy másik csokoládét, egy másik flekkent, akit felfal, akit élve elfogyaszt. Egymásból élünk, mint a kanibálok. Tehát akkor mit is tesz az az ember, aki elforítja a tekintetét a szeretet forrásáról, Istenről? Szeret? Szerrel etet? És táplál másokat? Vagy megeszi, elfogyasztja őket? A magyar nyelv megmutatja, emberek. Aki szeret, az szerrel etet. Az ad az ő szeréből, az ő idejéből. Neki van, amiből adni, mert össze van kapcsolva Isten szeretetével. De a legtöbb ember, aki a testért él, a földiekért él, az el van szakítva Istentől, elszakította magát Istentől, az nem kap szert felülről, és nem tud adni, ezért a szeretet nevében zabálja az ő embertársát, az ő gyermekét, az ő férjét, az ő feleségét. Bizony-bizony mondom néked, valaki újonnan nem születik, Jézus szava által, Isten ereje által, nem láthatja az Isten országát. Bizony-bizony, mondom néked, ha valaki újonnan nem születik, nem szeretheti az ő embertársát, hanem a szeretet nevében megeszi, elfogyasztja őt. Így talán már érthetőbb, miért mondja Jézus, hogy igyuk az ő vérét, együk az ő testét. Ne egymást egyétek, mondja mindenható Isten. Ne egymást együk, ne egymást fogyasszuk, hanem együk Jézus testét. A Jézus testének az megevése azt jelenti, hogy azt cselekszem, amit ő cselekedett. A Jézus vérének az ivása azt jelenti, hogy hallom az ő szavát. Az, hogy eszem az ő testét, cselekszem az ő szavát. Magamra öltöm a Jézus testét. Engedem, hogy az ő lelke cselekedjen én bennem, és akkor van csupán bennem szeretet. Különben nincs. Hazudok magamnak, magamért élek, mint a mókus, mint a hörcsök, mint az egér, és mint a parazita, mint a rákos sejt, vagy mint a pióca, magamért élek, szívom a vért embertársaimból. Megölöm őket, miközben azt mondom, hogy szeretem őket. Ezért mondja Jézus, hogy ne egymás vérét szívjátok, szívjátok az én véremet, mert a szent, igyuk az ő szavát, a vérben van a lélek. Jézus a szaváról azt mondja, hogy lélek. Az én szavam lélek, ezt mondja Jézus. A vérben van a lélek. Igyuk az ő vérét, igyuk az ő lelkét, igyuk az ő szavát magunkba. Szívjuk magunkba az ő szavát,
és együk az ő testét, cselekedjük azt, amit ő is cselekedett, cselekedjük azt, amit mond. Aki az ő vérét issza, az ő szavát issza magába, aki pedig az ő testét eszi, megcselekszi az ő szavát, és aki cselekszi az ő szavát, az valóban szereti, Isten szerével eteti az éhezőket. Ez a szeretet, emberek. És akkor most felolvasnék egy másik írást, amit a kedves barátom által adott a mindenható Isten, arról, hogy hogyan válik az ember Isten szeretővé, és hogyan tudja szeretni az ő embertársait valóságosan, ahogy Isten azt megmutatta nekünk. Kornélia írja, ha csak a ruhájának szegélyét érintem, meggyógyulok. Nemrégiben egy lelki vívódás közepette ezeket a szavakat adta számra a lélek. Atyám, segíts kérlek, hogy csak egy pillanatra is a te jelent létedbe kerüljek, hogyha csak egy pillanatra is hajt érezzem szívemet hozzád közel. Ekkor azonnal eszembe jutott atyánk a vérfolyás asszony mondatát, miszerint így szólt magában, amikor Jézust láthatta és hallhatta. Ha csak a ruhája szegélyét érintem is, meggyógyulok. Így érthettem meg atyánk lelke által, hogy a vérfolyás asszony hogyan és miért gyógyult meg. Az ő vágya a lelki gyógyulás volt. Az ő vágya a lelki gyógyulás volt, mert Jézus lélek. Ő lélek, az ő szava lélek volt. És hozzá akart érni. Ő nem a testét akarta meggyógyítani, a vérfolyás asszony. Ő érezte, hogy az ő lelke beteg. A lelkének kívánta a gyógyulást. Az ő vágya lelki gyógyulás volt. Pontosabban arra vágyott, hogy a szíve bevegye és értse azokat a szavakat, amelyeket Jézus mondott. Még pontosabban a vágya az lehetett, hogy ne hadakozzon az igazság szava ellen. A ruha az, ami egy képet mutat rólunk. Mikor milyen képet akarunk mutatni magunkról, olyan ruhát öltünk magunkra. Jézus ruhája egyszerű volt külsőleg. Lélek által nézve az ő ruhája nem más volt, mint az Atya szava, Isten jelenléte. Az a nő, a vérfolyás asszony, a pogány, vagy a szajha, mert folyt a vére a lába között, ugye, vesztette a vért, a lelket vesztette a lába között, mert visszaélt az ő nőiességével. Ezért vérfolyásos az asszony. Ő hallotta Jézust beszélni, és kívánta azt megérinteni, mert hallotta benne Istennek a szavát. Ő azt akarta megérinteni, Jézusnak a ruháját, ami az ő jellemét adta, ugye, tehát az ő külseje, ahogy itt írja Kornélia. Jézus ruhája, Istennek a beszéde, Istennek a jelenléte. Ezek mind allegóriák, jelképek. Ez fontos megérteni. Aki ezt nem érti, semmit nem ért. Babonában van, még mindig vallásokban van. És ezért nem tud meggyógyulni, mert nem érti a lényeget, hogy Jézus ruhája, Istennek a beszéde, Jézus maga Isten beszéde. És ő hallotta, ez a nyomorult nő, ez a vérfolyás asszony hallotta az ő beszédét, és az ő ruháját, az ő jellemét, az atyának a szavát akarta megérinteni. Persze ez nem zárja ki, hogy ő testileg is megérintette Jézus ruháját. Tehát Jézus ruhája, az Atya jelenléte, az ő beszédének, szavainak a továbbadása. Nap mint nap ezt öltötte magára, ebbe öltözött. Tehát Jézus beöltözött Isten beszédébe, emberek. Attól volt benne az erő, az ő szavaiban, mert ő Isten beszédébe öltözött, és tovább adta azt, amit az Atyától kapott. Én azt mondom nektek, amit az Atyától hallok, ez az ő ruhája, emberek, amit az Atyától hallott, ezt megérintette a vérfolyás asszony, és abban a helyben meggyógyult. Ez volt neki a tápláléka, ez oltotta a szomját, és ez volt az öltözéke is, amiben burkolózott. Ezenképpen a vérfolyás asszony, aki minden pénzét orvosokra és gyógyszerekre költötte, azaz minden eszközt megvásárolt az emberektől, hogy meggyógyítsa az ő testét, mert testi volt, karnán is volt. Most valami mást érezhetett. Abban a szent pillanatban nem a teste gyógyulására nézett, és megértette, hogy a betegsége a lélek betegségéből adódik. Nekem is az utam így kezdődött, emberek. El tudom mondani, megbetegedte, és mondták, hogy menjek a sürgősségre, orvoshoz, és azt mondtam, hogy nem érdekel, nem megyek sehova. Nekem a lelkem beteg, a lelkem kell meggyógyuljon, az útam nekem így kezdődött. Hoztam egy döntést, nem akarom a testemet meggyógyítani.
Isten megadta hozzá az erőt ez a döntéshez, mert látta a szívembe, hogy kívánom az igazságot. Jól vagyok lakva a sok hazugsággal, a sok testiséggel, a testi élvezetekkel. És Isten megerősített abban, hogy ne menjek orvoshoz. Azt mondtam, hogy inkább meghalok, de akkor is meg akarok gyógyulni. Ezt mondtam akkor. Rossz állapotban voltam nagyon, de hoztam egy döntést. Inkább meghalok, de akkor is meg akarok gyógyulni. A lelkem kell nekem meggyógyuljon. És így indult nekem az útam. A vérfolyás asszony, ő is abban a pillanatban nem a teste betegségére nézett. Érezte, hogy neki már nem a teste kell meggyógyuljon, mert minden pénzét, minden vagyonát elköltötte a testére, és sehol semmi. Megértette, hogy a betegsége a lélek betegségéből adódik emberek. Minél több földi eszközbe, minél több emberbe vetette a hitét, annál jobban folyt belőle a lélek, a vér, mert a vér egyenlő lélek. Mivel a földiekben bízott, a testiekben bízott, ömlött belőle a vér, vesztette el a lelkét. Érthető? Tehát a betegsége nem más volt, mint az emberekbe vetett hite, az orvosokba vetett hite, az embertársaiba vetett hite, a férjébe vetett hite, a munkadójába vetett hite, az anyjába, az apjába vetett hite. Ez volt az ő betegségének a oka. A testbe, a testiekbe vetett hite, a megélhetés, szerezzen pénzt, még többet és még többet. És ömlött a vér belőle, folyt ki alul, folyt ki a vér, a lélek folyt ki belőle, és meghallotta Jézus szavát, meglátta az ő ruháját, mert Istennek a beszédét látta, hallotta Jézusban. Tehát a betegsége nem más volt, mint az emberekbe vetett hite, azáltal pedig a szíve megkeméredett. Amikor Jézust hallotta, a szavai megérintették, mint ahogyan sokunkat megérinti az ő szavai. Befogadni azokat azonban, elfogadni azokat, bevenni azokat nehezen tudja az ember, mert a test ellenkezik, a test dobja vissza, hányja vissza a Krisztus szavát. Mert ő a testet megfeszítette, Jézus a testet megfeszítette, és azt mondta, hogy mi is vegyük fel a keresztünket. Váljunk lelkiekké, és örököljük az életet. A testet mindenki elveszíti emberek. Aki a testbe kapaszkodik, elkárhozik. Aki a testbe kapaszkodik, fennáll a veszélye, hogy elkárhozik. Ezért mondja Pál apostol, hogy a test tusakodik a lélek ellen. Folyamatosan harcol a lélek ellen. Az én testem is. Az ego. A földi gondolkodás. A ragaszkodásaink. A berögzült hiedelmeink. Nem mindig engedik azokat bevenni és eljutni a szívünkig. Ezek védik ki Jézus szavait, Isten beszédét. Az ego. A földi gondolkodás. A ragaszkodásaink, a testi gondolkodás, a berögzült hiedelmeink nem engedik azokat bejutni a szívünkig. A vérfolyásos asszony imája tökéletes volt. Tudta, hogy ha csak egy pillanatra is érintheti a Krisztust, az Atya jelenlétét, akkor meggyógyul. Ha csak egy pillanatra is nem ellenkezik az igazság szavával, akkor meggyógyul. Ha csak egy kicsit is be tudja engedni a szívébe azokat a szavakat, meggyógyul. Kívánom, hogy minél több ember szívében szülessen meg ez a vágy, hogy érinthesse a Krisztus beszédét, az Atya jelenlétét, és minél több ember értse meg azt, hogy a gyógyulás nem kívülről történik, nem a tünetek csillapításával, hanem egészen belülről. Ha nincs meg az érintés, igaz gyógyulás sem lehetséges. Hogyha az ember meggyógyul emberek, akkor már tud szeretni, de igaz módon szeret, nem úgy, mint a kutyák, és nem úgy, mint a majmok, és nem úgy, mint a disznók, hanem igaz módon, Isten lelke által szeret. Muszáj az embernek a lelke meggyógyuljon, újjászülessen, hogy tudja fogadni Istennek a szerét, ami gyógyít, ami etet, és ami táplál. Ingyen kaptátok, ingyen adjátok. Isten áldjon, sziasztok!